Jó, felvétel indít, úgyhogy mehetünk tovább, gyerekek, azt akkor haladjunk. Nem tudom, hogy mi a következő feladat, vagy hogy mit kell csinálni, úgyhogy így 110 méteren gyorsan kirabolom azt a valakit. Bemelegítésnek, aztán megnézzük, hogy merre, hova tovább. Jó, lassan ki kéne ezt a játékot is maxolni. Hát nem pont, nem pont. Nem pont. Ennél egy kicsit... hát nem több, más egy kicsit. Én inkább azt úgy fogalmaznám meg, hogy más. Hogy ott van a küldetés. Jó, hát akkor megyünk tovább. Figyeljetek, annyit mondok, hogy még mielőtt megjelenik az új update, előtte el kéne mondanom, hogy mi a baj vele. Tehát, hogy így és akkor ebből szerintem így kizárhatjuk, hogy így nagyjából értitek, és akkor ennyi. Aztán így egy... Miért mondja nekem azt a TikTok Live Studio, hogy úgy tűnik problémák vannak az élőadás minőségével? Ez hülye. TikTokkal vannak problémák, nem az élőadásom minőségével. Jó, ott egy kép, azt leszedjük. De szerintem egyébként... Jó. Oké. Látok, mert valahol még kéne lenni egy ilyen poszternek, mert még mindig ilyen szemecske vagyok. Most mondom, ja meg mondom, csak ilyen felszínesen mondom most nektek ezt a dolgot, mert erről nem lesz soha bejelentés, meg nem lesz ilyen tény, vagy hogy mondjam, tehát ezt majd nem szeretném már nézők felé ezeket közölni, hogy kedden, csütörtökön, szombaton jön TikTok videó, nem TikTok, bocsánat, YouTube videó, fő videó, bemutatótól kezdve bármi, a fő videók, ami ma is volt, és akkor minden napra jön emellé YouTube-ra egy ilyen autó teszt videó, az minden nap lesz, legalábbis én szeretném tartani ezt a minden napot. Szeretnék minden napra egy TikTok videót csinálni, azok naponta kellenek, a fő videóból marad a 3, és akkor mellette ugye a streamek, és valahogy így fog kinézni a jövőben ez a csatorna. Tényleg erre próbálok így rámenni. Mit csinál? Valószínűleg erről, ezt nem tudom, hogy lesz-e, valószínűleg lesz majd. Biztos vagyok benne, hogy az valahogy be lesz vezetve. Úgyhogy szerintem lesznek még ilyenek. Legalábbis hát az előző részben is volt, mondom, most is kéne lenni. 9-kor lesz? Ó. Hát én már nem nézem, mióta kiderült, hogy ki a világbajnok. Miért nincs felirat? Basim! I knew it was you. You're not the only one with eyes that see afar. So, Tabed, you have filled the streets with eyes and spies. Such is the life of a Rafiq. Without my knowledge, where would we be? Knowledge is a tool, a weapon. It can be used for good or ill. And the Order is using it for ill indeed. What have you learned? Rot runs deep through the House of Wisdom.
They are using some ancient book, hoping to build a wicked device. I have heard rumors of this blasphemous contraption. They call it their great work. The Order is experimenting on people, lethally. I have stopped them for now, but someone called El Rabisu is running things at the House of Wisdom. Any idea about who this Rabisu character could be? I have my suspicions about the great scholar, Fazil Fahim. That fragile old man? The clues I have gathered tell me so. It could be. The House of Wisdom will be hosting a great symposium soon. An informal gathering of scholars. A lecture, refreshments, chatter. Even the great Arib will attend. Go, spy out this puzzle with care. But do not throw your blade at the symposium. We don't want to show our hand just yet. But if Fazil is guilty and alone, then like a viper, strike. But you must be sure. Before I act, I will be sure. Na, megyünk kémkedni, ha jól értelmezem a dolgokat. Beindulunk és kiderítjük, hogy mi a franc van. Cső Guttika, cső mindenkinek, sziasztok! Na. Várjátok, mert van itt egy ilyen... De megint nincs amúgy életem. Tehát, hogy ez amúgy borzalom. Ideje lenne valami életet szerezni. Rohadt jó meg. A város, ez valami kegyetlen szép. Valahol itt van egy... Tudsz? Ja, ott is van valami bent. Figyelj, kiraboltuk. És... ez mi? Jaj, ne! És ezt akárhányszor... Ja, tudom, hogy mi ez, jó. F, G... Melyikkel töltöm be az életemet? X? Nem X? Nem, ez nem az. Nem tudom, melyik volt az élettöltő, gyereket. Ez az R betű, nem? Nem. F. G. Igazából nem. Melyikkel töltöm be? H. Pedig ezt többször nyomtam, de nem volt jó. Bocs. Hallottam a romantikus estéteket. Itt lesz lent, nem, ott. Ez kell nekem. Talány! Csak itt még van valami? Hiszem, ott belül van valami. De hogy megyek ide be? Rajton kéne próbálkozni? Találd meg a kulcsot. Kinél van a kulcs, emberek? Valakinél van egy kulcs. De kinél van a kulcs? Hogy itt nem valakinél van? Vagy pedig valakinél kell, hogy legyen. Una kulcs. De nem úgy van, hogy van egy ember, akin rá vannak kasztva? Vagy nem is nem tudom. Az se kulcs. Egyiknél sincs kulcs. Ott a kulcs. Vagy az nem a kulcs? Nekem kulcsnak tűnik.
Vagy csak, hogy kulcs kell? Hát ott egy ablak a túloldalt, azon be tudunk menni. Nagyon jó, csúcsú. Most akkor megvan a kulcs, nálam van. Hey, where's my... I didn't drop it, surely. Help! I am robbed! Call the shurta! Help! Please, help! Help! لماذا؟ Please stop! I've been robbed! يا إلهي ماذا؟ Help! De itt nincs tovább. Took my silver! I am sure of it! Help! De azt nem értem, hogy hogy megy... Oké, kinyitottam ezt az ajtót. Zseniális. És hogy megyek be oda föl? Továbbra se értem. Vagy ennyi? Ehhez kellett nekem a kulcs? Hát őt annyira nem érdekli, hogy bejöttem. Akkor lehet, hogy ennyi. Mondjuk ott nincs meg. Ez a nagy összejövetel itt. Nem menjünk. De várjál, itt nem mehetek be. Symposium should be here. Baghdad's brightest, sharing their wisdom. I'm excited about Fazil's lecture. He will share the Akkor ezzel mit kell csinálni? Ki ez a csávó? Fejbe dobtalak? أما جربت ذلك الخباز الجديد من معجنات الحمص هذا الأسبوع؟ إذا عدت إلى بيتك عبر السوق أنصحك بالتوجه إياك ونسيان إخبارهم إذا سألتني Pardon me. I am looking for the great scholar's lecture. Basil Fahim's lecture about the antediluvian antecedents of humanity will begin soon. In the meantime, please Ennyi, enjoy légy our szíves. ample stock of exquisite delicacies. Gyerekek, nem hagy békén élni. Nem tudok odafigyelni. What is he still doing here? Követnem kell. Hunain, you should not be back so soon. Menjél már oda be a szobába. I'm still nervous. Köszi. but I couldn't stay away from my books. I guess we must always do our duty. وداعا. Voltam csumpi. الشهر الماضي لا لكن ابن إسحاق زجرني كان يفعل مع قطيع جاموس هادئ لكن لك ذكر الأمر مهووس بالسيطرة عندما يتعلق العود القافلة من جيران الاهتمام. Where is Arib al-Ma'muniyya, the poet? عذرا فأنا أسترجع ما قاله المعلم البلخي. يمكننا حساب الميل المحوري بدقة أكبر بهذه الطريقة. أراد Where is Arib al-Ma'muniyya, the poet? أخيرا وضعت يدي على آخر أفكار ابن قرة بعلم الحياة بشأن الإخوة موسى ألا يشاركوا المعلومات. Where is Arib al-Ma'muniyya, the poet?
أواجه صعوبة في العثور على أبي جعفر De إذا ذهبت. ott kell kihallgatni. المأمونية the poet. عرضت الأمر على قصة. لقد فهم المشكلة. قال إنه سيساعدني ويعود إلي. لكنني كلما أراها أجد. Where is أريب المأمونية the poet? لقد ترك لنا كنزا عظيما هو وجيله. Where is Arib? I hope to catch a whiff of her magnificent aura. So rare to see her outside of the round city. The beloved is in the garden, ruminating upon the perfection of nature. Oh, to be a flower held in her discerning hands, inspiring such languid verse. She must be relieved to be free of her wealthy patrons for a change. Oh, perhaps she leads an exciting secret double life, slipping out of the palaces to find inspiration in common life. Jó, így már megvan. Van még. Hogy most hova menjek? Hey, nice fingers, over here. أكاد أقسم أن الأشياء I told you I'd see you around. Indeed. And what brings you back? I want to show you something. Mindjárt megöllett. Biztos jó, hogy nekem amúgy ilyen talizmán van ott a These House hátamon? of Wisdom boards collect the wildest trinkets and gadgets. I have been here before, Nihal. This is Ahmed ibn Musa's office. Have you been sneaking in there? Válaszoljál. De itt már voltam. Ezeket én tologattam el. Ahmed and his brothers are capable of designing some fantastic devices. Not all of his ideas are that practical, I'm afraid. Don't be so smug. The world is full of wonders. Szerintem már fixen voltam, szóval ez... Nekem ez semmi újdonságot nem fog tudni mutatni. Does this remind you of your nightmares? No. More like something from the Bimaristan. Or a training chart of the hidden ones. Ah, yes. The swift ways to kill Ez a rajzot silently. elég érdekesen Death in néz ki. seconds. It gives me a tingle down my spine. Like I'm nearing a cosmic secret. You read too much about magicians and lost cities buried beneath the dunes. You don't read enough. Perhaps there are other worlds, other people out among the stars. Nonsense. Ó, egyedül vagyunk a világban, azt mondja. Van még bármi, ami nekem minden esetlegesen érdekes? Lehet tudom ki, hogy ezt itt kiraboltam. Nem nagyon. Ez így ennyi. Itt van valami. This. I have seen this one before. Is this what you wanted to show me? Yes. It reminded me of that object we found at the palace. What is it? A drawing from an ancient book. There is something you are not telling me. You do not want to know what happens behind closed doors. Why? Because you do not know either? Because, as Derwish says, sometimes it is better not to know the truth behind the things we must do. The truth, Basim, is that everything is here in front of you. But you refuse to look at it. This is about you. It has always been about you, ever since that night. I took an oath, Nihal, to leave my old life behind and walk this path of shadows. And maybe someday you will find the light. But until then, I will walk behind you every step of the way to remind you not to forget who you are.
Is that a threat? I do not know. Jó fej egyébként. Olvasom a sztorit. Hát most így nézem. Nem maradjak le róla, nem vagyok kimerevedve. Nem tudom. Nem tudom másra, több mint egy hete nem játszottam. A stream, ezt nem vagyok kimerevedve. Jaj, gyerekek. Jó, hova megyünk? Nem tudom egyébként mi a francot. A költő a keleti külső udvarban pihen. Keleti? Na hát most merre van kelet? Mert hogy nem úgy, hanem hogy itt. Azzal nem vagyok előrébb, a keleti. Akkor a keleti külső udvar az... Külső udvar akkor erre. Vagy hát valami ez lenne kelet szerintem. Úgyhogy valahol ide kéne mennem, hogyha ez az. Az az irány. Ja, valahol ugye az. Elvileg. Vegyülj el a tömegbe a földszinten. Na de várjál, de a földszinten vagyok. Hol a tömeg? Hogy kell elvegyülni a tömegbe? Hol van itt tömeg? Üljek le? Biztos, hogy nem. Nem. That astronomer might be one of... Sayyidi, I am honored to make your acquaintance. Good to see more young people enjoying the House of Wisdom. Do you think the great scholar will give a good lecture? Do not waste time listening to his nonsense. I have written many more edifying and practical books instead. On which topics? I have written extensively about sundials, astrolabes, stars and planets, and the circumference of the Earth. Fascinating, Sayyidi. I shall read more of your work soon. Wada'an. That astronomer might be megyek könyvet olvasni? Though I doubt it. De várjál, tudod, ugye a földszinten. De a földszinten nem az első. De én fölmegyek. Looks clear. I can use my weapons again if needed. Menő ez a szobor. Hát hívjuk szobornak, szerintem az az. De hogy vegyüljek el a tömegbe? Én esküszöm, ezt nem értem. Hol van a tömeg? Vagy ez már a tömeg? Én nem értem. Itt a boszorkány seprűje, gyerekek. Ez mi? Ez hogy? Valamint a Harry Potterből valaki itt hagy ki. Na, ide parkolt le, vele még bement. Földszinten a tömegbe. De van még ennél földszint? Ez a földszint. The Mirage. Yes? Symmetry of sky and sea. But only in thine eye do these two planes meet. You have read my work. And who might you be? A lover of poetry, nothing more. And of order. Or should I say, chaos. I know only one living poet who loves chaos that much. Ali ibn Muhammad. Are you a fan of his pedestrian work? The rivalry between you two is legendary. It enhances the craft. I cannot choose. You are most diplomatic. But I would rather seek inspiration among these lovely blooms. Good day. Virágok. Mondjuk van növény, de... lecture is about to begin.
I should return to the Kahraman. Én részt vennék az előadáson, tehát semmi baj nincs vele, csak hogy jól kéne... Bocs. Így gondolj be, sétálsz, az random beugrasz egy bokorba, hogy így elbújj. Ilyen hirtelen így bam. Becsapódik valakit egy bokorba, majd kiugrik belőle. Remélem ez most már a... Pardon me. Is Fazil Fahim's lecture ready to begin? Indeed it is. Head inside if you please. A gyerekek, oktatás van. To the House of Wisdom, center of learning in Baghdad, indeed, of the entire world. I am Fazil Fahim al-Kimsa, first scholar of the House of Wisdom, wisest of the wise. Today, I will shock you with what may sound like outrageous blasphemies. Do not fear, good people. Though I am old, my mind remains sharp as steel. Today I speak of mysteries, of creatures from the antediluvian age. Jönnek az ufók. Do not the ancient prophets tell us about giants from before the flood who forsook Allah and worshipped false idols? Is it not possible these giants built marvels, works of wondrous power, now lost to us? Zahra and Hassan are both dead, slain by an assassin's blade. They're dead. Sayyidi, I urge you to hide until it's safe. Apologies, people, but our lecture has concluded. Please, feel free to explore the House of Wisdom's many fine chambers. Bebuktunk. Nagyon gyanús. You call yourself the great scholar, Fazil. You who burn books and hope the smoke will hide your crimes. How many did you sacrifice in your search for knowledge? How many did you use, damage, and discard in the name of discovery? Now you hide within the House of Wisdom. The house you led astray. But I will find you. And I will exact justice for every soul you savaged for your great work. Gyerekek. Hát is nem vettem ki. Megpróbáltam meggyilkolni Fazil, a nagy tudóst. Ott ment be. Mit kell ezen keresnem? It is true. Fazil leads the order in Abbasiyya. Ide bement. I need to hunt him down. The old fraud Fazil went into hiding. Na végre. How exciting. What do you think frightened the great scholar? The old fool must have imagined one of his antediluvian creatures. He's an absolute disgrace. But where did he run off to? There's rumors of hidden passages beneath the House of Wisdom. Maybe he hid down there. I have heard the rooftop gardener mention these places, yes. What a colorful detail to include in my verse. The scholar by secret tunnels fled, chased by delusions of deities who want him dead. Nem lesz ott tubstream. Go, Enkidu.
Más nincs. Más szerintem nem lesz. Oda kéne mennem be. Jó. Akkor az azt jelenti, hogy amit már megnézzük már meg, hogy nincs képességek. Van 5 képességpontom, ez az. Ez mit tud? Aha. Háromba kerül. Ez jónak tűnik. A Phantom, ez nekem tetszik. Ez szimpatikus. Nem dobókés, hanem vissza tudjuk szerezni. Arra jó. Vele lehet beszélni? Pardon me, but I heard a rumor about a hidden basement beneath the House of Wisdom. A secret basement? You must be joking. No, not at all. Surely, such a large building must have basements and cellars to store books and inks. I'm aware of no such location on these premises. Hát én nem tudom, mert ő szólt neki, hogy baj van. Akkor viszont nem vesztegetném meg. I will look around on my own. As you wish. Nem megbízható. Gatekeeper, let me pass. Those who came before are... What are you talking about? Those who came before are... Let me get back to you. I've lost Fossil's greatest work. Yes. Jó. I was asking about underground places in the House of Wisdom. What about them? Perhaps a little token of my appreciation will jog your memory. Most generous. Murders, mayhem, and bonfires. It's time for me to depart the House of Wisdom. Father has a fine carpet shop in Samara. He always wanted me to take up the family trade. A wise choice. Now, about any hidden cellars? Oh, yes, of course, forgive me. Now that you mention it, there is a basement hatch in the northwest courtyard. Thank you. Hát akkor van. Akkor most itt a... emeleten fönt. Menjünk fel. Looks clear. I can use my weapons again if needed. Hol vagyok? Valahova nagyon betörtem. Jó. Oké. De várjál, nem tudok lemenni. Nekem egyen lejjebb van. Nem.
Várjál, oda, azt ki kell rabolnunk. Ki kéne hallgassak egy beszélgetést odalent. Az jó, az húzós volt. De nem annyira. Itt benn. Haver, de hogy kell bemenni? Haló? De várjál, itt van lépcső. Menjünk itt fel. Az talán segíthet. Jó. I've lost Fossil's greatest work. What do you mean you lost the great scholar's masterwork? I'm sorry. I was distracted by the presence of the famous poet Arib. Forget the poet! We better find Fazl's book, or we're both dead. Sounds like part of a passphrase. I better not use my weapons here. Those who came before are... Those who came before are... Nem tudom. Ott tudnom kéne a választ. Miért a nagy csend, gyerekek? Tök izé van, cseten. Mindenki néma csendben van. Harc megengedett, de nem harcolok, fölmászom. Abszolút lopakodó lettem. Hogyne, csúcsú. De várjál. Az jó. Akkor innen nem megyek föl. Vagy be. I better not use my weapons here. Hol van aki? Azt szerintem nem. Menjünk, mindegy, valahogy másszunk fel. Csak ott fogok tudni, körbe kell menni. Jó. Hát ez nem nyert. Próbálunk végig lopakodni. Máshogy nem tudok, csak így, hogy a körbe megyek. Jó. Valakit ott kell kirabolnom. Tudod, el kéne oda jutni. Aha, ott a kulcs. Itt aztán mehetek. Hol a kulcs? Avoid dark hallways, especially after the murder in the library. What's this place coming to? And those screams from the basement. Makes my stomach crawl to hear such pain. Next time. Never a bad idea to keep our eyes open. I've fought some of those pale long hairs. Ezt hogy a francba tudom kirabolni? Formidable warriors. But so am I. Hey, fair
goes your career. Doing our jobs is never a bad idea. Lejön? Right. Back to the board. Hey, what's going on? Huh? Jó, egyen jobb. We're not alone. Stay sharp. What? 2. Vissza kéne menni. Keep to the roof, I say. Plenty of work to do up here. Saber too. This key could be Avoid useful. dark always, especially after the murder in the library. What's this place coming from? And those screams from the basement. Jó, megvan. Makes my stomach crawl to hear such pain. De mire jó ez a kulcs? Nagy kérdés, mire jó ez a kulcs? És miért van egy rohadt nagy kazetta festve ide? Egy ilyen retro kazetta. Jó, hát akkor... szerintem... Hey, what? Hey! Ezt is. Lehet, hogy a pincéhez, mindjárt lemegyek. Tehát menjünk le, azt derítsük ki. Lemegyünk. I better not use my weapons here. Jó. Ja, nekem ide nem kell bejönni, jó. De várj, ez hol van? Föl kell menni az emeletre? A pincéhez? A pince lent van. De ez meg rohadtul az emeleten van fent. Szerintem... itt kéne... de nem. Vagy erre... Looks clear. Ez kizárt. I can use my weapons again if needed. Those who came before are... Tököm. Nem, ez biztos, hogy nem itt van. The window's blocked. Maybe I should check the other side. Túloldal. Ez megint valami fő boss lesz. Okay. Looks clear. I can use my weapons again if needed. Jó. De még nem értem, mert föl kell másszak. An impressive volume. Written by Fazil Fahim. Could be his masterwork. Its title is Those Who Came Before Are Those Who Shall Return. This has to be it. Na ez a jelszó. Á, nem hiszem. Jó lenne egyébként, de az PS-en van. Úgyhogy nem tudom. Lehet, hogy majd előbb-utóbb úgy alakul, hogy lesz, de most nem. Jó, hát akkor menjünk vissza. I want to talk to you.
Oh! Aztán nagyon nem vagyok jó helyen. Ez egy rossz ajtó volt, amin én bejöttem szerintem. Legalábbis nagyon úgy érzem. Jó, akkor a másik oldalt felmegyünk. Innen valahogy elhúzzunk, mert szerintem nem ide kéne bejöjjek. Hát, hogy sem minden nincs kiút. Bejön ide? De hol jöttem be? Ezt nem értem. Hey you! Wait, what? Csak van itt valahol egy kijárat. Ez amúgy nem a pince. Ezt nem értem. Hát Gaben, én nem tudom most ugye a lájkokra visszatérve. 3 néző van a TikTokon, 6 a Twitchen, szerintem ebből nem lesz nagy karrier ma. Úgyhogy jó fejek vagytok, de kevesen vagyunk a lájkokhoz. Úgyhogy... Hol jöttem be? Itt? Ja, lehet. Gyerünk! Tudjuk a jelszót, nem megyünk a pinyóba. Better not use my weapons here. Gatekeeper, Those who came before are those who shall return. correct. You may proceed. Jó. Jó, akkor ez mozgatható. Bemegyünk. Ez a napince? Megvan a pince, szóval tudjuk, hogy merre kell menni. Jó, ide föl. Hát maximum szétnézni van értelme. Más nem nagyon.
Jó, és akkor... Lemegyünk a pinyóba. Looks clear. I can use my weapons again if needed. Ők csak nem lesznek lent őrökje, de hogy de. Bedobnám ide. Van egy pár őr amúgy. Feltöltöm itt ilyen hullákkal. Jó, hát itt nem nagyon lesz semmi. Ő meg itt sétálgat? Jó, akkor megvárom. Az egyik a csávó lesz, vagy ez most így hogyan kell elképzelni? Az egyet elintézem. Hey, what? Maradjál szépen ott. Megyünk tovább, elkapok mindenkit, olyan vagyok, mint a izé. A vírus. Szépen végigmegyek az egész, összes emberen itt. Ó, haver. Fog átmenni. Na nézzük. Jó napot! Gyere csak! Hold on! Mivel tudok váltani? Ja. Eljönnek erre szerintetek? Hát nem tudom, meg tudom-e ölni. Azt a nagy dögöt meg így megfogja, azt behúzza magával, hogy ne? Na, fekszik az összes. Jó. Aha, Assassin's Creed. Jó, doki. Helyzet? Holnap dolgozol? Itt valakit kínoznak. There is a deep wrongness here. A reek of rotten iron. Those robes might help me get closer to Fazil.
Holnap nemzeti ünnep, Geri. És attól még valaki dolgozhat holnap is. Képzelem. Oké, így ebből a névből nem sokat. Szerintem tudom, kire gondolsz. Time to vanish. Guard, over here. Hold on. I'm going to squash you, spider. There are horrors Köszi, csöcső. but the most terrifying thing is that I have seen it all before. Somehow. It looks like the handiwork of a trained assassin. Must be some faction in the round city. Or one of those jealous broods in Sharqiyya. These killings were too sudden. Wait, Justin. No matter. Meet your god! Understand how the mechanism works. I will prove myself to a Sword must have had a fit. Mivel kell védekezni? Nem a shift. Ezeket nagyon nem állunk jól. Igen. Nem, mert holnap is ilyen, hogy van aki dolgozik például. Holnap, tehát ez nem. Van, hidd el, hogy van. Tudok is, hogy aki dolgozik holnap. A gyárak nem állnak le. Csak dupla fizetés van. Kell a jelmez. Milyen jelmez? Nem kell jelmez nekem. Ó, baj meg. Looks clear. I can use my weapons again if needed. Jobbat mondok, Geri. Nem csak a biztonsági őr barátot fog holnap dolgozni. Más biztonsági őrök is dolgozni fognak holnap. Mit szólsz el? Telecsokizom magamat, gyerekek. Mert nem úgy. Don't worry. We've got plenty of volunteers. What in the name of... I'll feed you your spleen. Rest in peace. Megaltak. Értem. Hogy vicceltem. A nagy dög lesz? Nem. Remélem az F-fel ki tudom nyírni. Ja. De sávon kapta. Hű, öcsém! Most sejtettem, hogy az Assassin's Creed-en kisebb lesz a nézőszám, de erre nem számítottam.
Most tudom, szerintem nyár eleje óta nem volt ilyen kevés néző a Youtube-on. Youtube-on? Twitch-en. There is a deep wrongness here. TikTokon már csak egy. Jó, mindegy, most nem fogom azért abba hagyni, mert engem meg érdekel, mi lesz. Ez van. What have they done to these people? Poor guy will not need this anymore. This should help me blend in. Mindegy. Majd amikor nem lesz live, mert videókat csinálok helyette, akkor remélem tudják az emberek, hogy miért lesz. Ugye az a másik opció. Tehát, értitek, lenyomok 4 óra streamet, egy nézőnek a TikTokon, 4 óra alatt csinálok 6 videót. És akkor hoz 5000 követőt. Csak ez az egy bajom van vele. Next subject! In here, now! There are horrors here, but the most terrifying thing is that I have seen it all before. Somehow. Who dares meddle with my great work, killing my allies and spoiling my lecture? It's an outrage. It looks like the handiwork. Gyerekek, bebagoltam. Ezt nem hiszem. Ja, jó. In the round city, or one of those jealous broods in Sharqiyya. These killings were too subtle for mercenaries. No matter. Once I understand how the mechanism works, I will prove myself to Al-Bahamud. In here, Lackwit. Ez meg mi? You are new, aren't you? I don't recognize you. They promised you gold when you volunteered, yes? No matter. What you are about to behold surpasses all worldly riches. Don't be afraid. Are you afraid? This is my great work. I call it Aruah. It will take you on a journey to another realm. Why did the first ones leave this world behind, filled with fools, I wonder, and make so few of me? We called this the House of Wisdom, but its foundations are unsound. For beneath the House of Wisdom lies the Dungeon of Ignorance, and upon such dark secrets we build our philosophies. Science is the noblest purpose. Knowledge is the greatest power. No. No? Then what? Justice. Hagyjad, Geri, ne foglalkozzál. This may be Ő mindenkinek sziasztok. It may be here where lies absolute knowledge. It is not how I remember it. Behind the doors, it looked brighter. But in the end, all we see is darkness.
Egyébként ezek az átvezetők, ezek rohadt menők. Get back to the bed. Szerintem nagyon gyorsan el kell innen húzzak. Ez... Azért van, mert menekül, futnom kell majd el, vagy mi? Mindent kérek. The scholar's notes. He believes in these ancient Mindent beings, is fölveszek. the masters of memory. No question about it. Fazil was neck deep in the order. Még valami? És ennyi, és kin is vagyok? Innen be lehetett volna csempészkedni magamat alulról? Az igen. Ez a ruha nem tudom, hogy megmarad-e ilyenkor, vagy mi a helyzet, de minden esetre most van egy ilyen menő ruhánk. Jó, a következő a 327 méter van. Jó van, gyerekek, figyeltek! Vagyok újra, csak még... Na figyeljetek! Felvétel.